Emléktáblát avattak a mohácsi költő Kovács József fontalan tiszteletére vasárnap. A Dunaparti városban az Új Fény Egyesület szervezésében került ki a tábla, amit magánszemélyek fizettek, mondta stábunknak a mohácsi Roma önkormányzat elnöke. A saját büdzsénkből szerveztük meg, és a már egyszer halálának 5. évfordulója volt, így megoldottuk a család kasszájából. Kovács István unokabátyja volt a költő. Azt mondja, erre nagyon büszke, és sokat köszönhet Kovács József fontalannak. Nagyon sok barátot, igaz jó barátot ismerhettem meg, roma és nem roma származású embert, akár festőművészeket, akár más előadó művészeket, zenészeket, költőket, írókat. És Józsi egy ilyen személyiség volt, akit nehéz volt elveszíteni, de úgy érzem, hogy örökké velünk lesz, és az emlékét szívünkbe zárjuk. Kovács József 1950-ben született Mohácson. Rövidebb, hosszabb, jellemzően fővárosi kitérőktől eltekintve a városban élt. Több folyóirat szerkesztőségében dolgozott, Európa számos városában tartott felolvasást, nyitott meg kiállításokat.